A munkamániásként ismert vezetőedző Szepesi József március közepén, látva az igazi edzésekre való kilátástalanságot, úgy döntött: pihenjenek a dzsúdósok, vagy egy hónapot, regenerálódjanak, és aztán kezdjenek el egyéni erőfejlesztésekbe. Persze a gemen dzsúdó új generációs, idei országos bajnoki címre is esélyes versenyzői, no meg a dobogósok, azért megkapták az egyénre szóló speciális erőfejlesztő edzéstervüket. Egy hónapos viszonylagos szabadidőt adtunk a gyerekeknek, látva, hogy ugye ez nem egy hónapos esemény lesz, ezért a jobb sportolókat, illetve versenyzőket felkértük arra, egy edzésprogramot adva nekik, hogy ezt próbálják megcsinálni, ezeket hébe-hóba ellenőriztük. Hogy ki mit felejtett, mennyire épült le a technikák tanulásában, az a napokban már, amikor szakmaibb edzéseket lehet tartani, kiderül, hisz a tatamin testi kontaktusok tiltása ellenére is az edzők a mozdulatokból olvasni tudnak bizony. És most már nem sokat kell várni arra, hogy az igazi judo edzésekre is sor kerülhessen. Sárosdi Ákos, a Szekszárdi Klub serdülő bajnok jelöltje otthon gyúrta magát a szó legigazibb értelmében. Hát nehéz volt, de mi nekünk otthon van egy ilyen edzőtermünk féleség, és ott a testvéremmel kicsit tudtunk azért edzeni. Szöbb bácsi írt nekünk egy ilyen edzéstervet. Ákos két vasat is tart a tűzben, ő maximalista, mind a diákolimpiát, mind az országos bajnokságot szeretné az idén megnyerni. Már tavaly is szomorkodott akkor, amikor ez a kettő így együtt nem sikerülhetett. Példaképeit is gyakran nézte a világhálón, akiktől bizonyára van mit ellesnie. Ungvári, a 73 kilós japán Ono. A szintén serdülő Hilbert József sem szeretne elmaradni klubtársától, ő is maximalista az idei céljait illetően. A előírt edzéstervet azt megcsináltuk ugyanúgy, amit Szefi bácsi mondott, de én úgy érzem, hogy nekem a hasizmom az még úgy nincs rendben, és azt próbáltam még egy nagyon picit csinálni pluszba. Szerintem egy ilyen sporthoz nagyon elég fontos a fizikai felkészülés is, meg az állóképesség is, amit próbálok bepótolni újból építeni fel. A felsőbb súlycsoportokban szereplő szekszárdi srác tudja, technikai előrelépés feltétlenül kell ahhoz, hogy tervei közül legalább az egyik maximálisan sikerüljön. Hát én a 107-t azt nagyon szeretem dobni versenyeken még, esetleg egy csípődobás vagy egy támasztógács, nagyon előre szeretek készíteni. Van még idő ezeknek a technikáknak a tökéletesítésére, mert hogy a Magyar Judo Szövetség az utánpótlás korosztályokban is szeptembernél előbb nem tervez versenyeket. Ezeket a testi kontaktokat azért egyelőre még kerülgetjük. Úgy tervezzük, hogy a teremben egy időben csak 8-10 versenyző lesz, a többiek pedig kint a szabad placon csinálnak atlétikus erőléti edzéseket, és felváltva mennek befelé. Nagyon nehéz lesz összehangolni, ugye sérülés veszély van, egyebek, de megpróbáljuk. A monoton edzések negatív hatását ellensúlyozandó, az elmúlt napokban egy rögtönzött kecskeméti látogatást tettek a szekszárdi dzsúdokák, ahol a sportág egykori nemzetközi kiválósága Nagysolymosi Sándor látta vendégül őket, mondhatni speciális szabadidő parkjában, amolyan mini exatlonban. Szepesi József és Szepesi Dávid tanítványainak élményekben valóban gazdag programban volt részük, mindemellett ez a kirándulás egy csapatépítő tréninggel is felért.